Vera levele jön. Sziasztok! Mivel nyílt lapokkal játszom, illetve játszottam a játék során, velem kapcsolatban nem hiszem, és tudjátok mit? Nincs olyan info, amit titkolni kellene, ami titok lenne. Így egy olyan sztorit veséznék és hoznák napvilágra, amit jó, ha tudtok, de legfőképpen te, Seri. Fontos tudnotok, hogy titkokat ilyen esetben tár fel az ember, így kérlek, ne ítélkezzetek velem kapcsolatban, miért is írtam le. Becsületbeli ügyről írnék. Kinga és Gergő randevújáról. Kinga mesélte a sztorit, de mivel a pontos szavaira... Kinga mesélte a sztorit, de mivel a pontos szavaira nem emlékszem, ezért javasolnám, valljon ő színt. Mi történt akkor a randin, Kinga? Kérlek, meséld el a többieknek, amit nekem is izgatottan meséltél, miszerint a Gergővel közeledtetek egymáshoz. Emlékszem az arcodra, ahogy meséltél, és arra, hogy ez nem egy szimpla randi volt. Milyen vonzalom volt? Megérintettétek egymást? Vagy szint, mert ne feledd, egy napon mindenki látni fogja a játék után. És vagy velem, vagy nekem hazudtál, akkor este, vagy mindenkinek. Bárhogy is legyen, nézz a Seri szemébe, és mondd el, hogy viszonyult hozzád a Gergő, és te hozzá. Egyet kérlek, ne tagadd, hogy nem volt jó, mert a szemed csillogására és a mosolyodra tisztán emlékszem, de elég kamera van, így ez valahol rögzítésre is került, ugyebár. Jó van, hát nagyon szívesen elmesélem a sztorit, ahogy elmeséltem annól még Attilának is, amikor visszajöttem. De elmeséltem a sztorit. Nem így. Jó, úgy meséltem el, ahogy történt. Elmentünk randizni, tök jól éreztük magunkat. Igen, mikor a lovaskocsin voltunk, akkor megöleltük egymást, ez így történt, tényleg, és ő is jól érezte magát velem, én is vele. Azt, hogy mit láttak a nézők, azt gondolom, hogy ha láttak volna valamit, az már rég kikerült volna, úgyhogy ilyeneket, Vera, ne mondjál. Igen, jól éreztük magunkat, és igen, megöleltük egymást, úgyhogy ne keverjél bele ilyeneket, és ne járassál le engem. Nem, Kinga, ennél sokkal több volt. De mosolyogva, kuncogva mesélted, hogy hűha, igen, mert nagyon jól éreztem magamat. Ez nem egy baráti ölelés volt, ezt te is tudod. Kinga, nem így mesélted. Te akarod nekem megmondani azt, hogy ez baráti ölelés volt, vagy sem? Hát te nekem ezt nem így mesélted. Tehát nem, mert én nem meséltem többet neked, mert én arról is meséltem, hogy mi volt a volt valami ilyesmi, igen. Combfogdosan. Hát közeledtek egymáshoz, ez volt a lényeg, és a Kinga ettől teljesen így izgalomba Úristen, ne legyél ilyen gáz. Azért mondom, hogy ezt a lovas történetet, ha mindannyian kimegyünk a játékból, ezt a rendezvút végig lehet nézni. Én állítom, hogy a Kingának a szeme nem hiába csillogott, amikor ezt nekem elmesélte. Nem is azt, megmosolygott, és pontosan ez, hogy a konkrét szavaira nem emlékszem, és ez az, hogy nem akarok hiteltelen lenni. Én úgy is tudom, hogy ha innen, azért kértem a Kingát, hogy jobb, hogyha inkább most elmondja, mert kimegyünk mindannyian, és hogy azt, hogy ő ezt hogy érezte, hogy értékelte, ezt nekem mesélte el, és ez nem egy baráti randi volt. Egyik oldalukról sem. Egy hozzáfűzni valóm van, hiszen ugye a Gergővel ez már egy lezártunk mindenről. Igen. Akkor egy szóval nem említetted meg, hogy ti bármilyen szinten közeledtetek volna egymáshoz, és hogy neked ennyire jó érzés volt vele lenni, és hogy így csillogott a szemed, mint ahogy ő ezt a Vera most elmondja, hanem abszolút... Bocsáss meg, amikor mesélte, és emlékszem a mosolyát. Nekem abszolút úgy adtad elő, hogy ez egy teljesen baráti keretek között eltöltött valami volt, és egy pillanatra sem említetted azt, hogy bármilyen más lefolyása volt ennek az egésznek. Mert semmilyen más lefolyása nem volt az egésznek, ami észrevehető volt, amikor visszajöttünk, hogy utána jó volt a kapcsolatunk, meg jókat beszélgettünk, de a rendezvún is rólad beszélgettünk, Batomról, tehát nem tudok erről más mondani, tehát az, hogy csillogott a szemem, meg huncut mosolyom volt, erre igazából nem tudok mit mondani, és ezt nem akarom megcáfolni sem, mert hogyha a huncut mosolyt látod és csillogott szemeket, akkor ő ezt látta, ezzel nem tudok mit kezdeni. Szerintem nem a mosolyon van a hangsúly, hanem hogyha tényleg ezt úgy mondtad, hogy az ölelés és olyan szintű volt, meg de a nem mondtam ilyet. Nem mondtam ilyet. Nem mondott ilyet. De nem mondtam ilyet.
Jó, Vera, ezért ne értem, hogy hazudtól inkább... meg. Jó. Meg mindjárt az meg fognak. neked meg, komolyan mondom. Akkor kiesel a játékból, és ne tedd, Kinga, mert én nem akarom, hogy ezért essen ki itt Hát valaki. én sem akarom bazd meget, úgyhogy Akkor ne keverj ilyen Kinga, szarszituba, legyél mert őszinte. ilyen nem történt, bazd meg! Történt. Nem miért csinálod ezt, bazd? De Kinga, miért csinálod akkor ezt? nem emlékszel Miért rá, csinálod hogy ezt? Miért beszélsz nekem csillogó szempár, mindjárt pofán baszlak? Komolyan mondom, Vera, de mindjárt pofán baszlak. Undorító vagy, Nem ne haragudj, őszinte. ez gusztustalan. Azt tudjátok, hogy jó? csillogó szempár, meg huncut mosolyog, anyám fasza, bazd meg. Oké. Akkor egy nap kimegy innen ugye mindenki, és... Igen, ezzel jössz, bazd meg, hogy az összefoglaló, meg a riportom, meg ha egy nap ezzel kimegy, jövök. igen, bazd meg. Igen, bazd meg, ha egyszer kimegy, akkor mindenki meglátja. Na, igen, na mit lát meg? A csillogó szememet? Az érzéseket Milyen nem lehet meglátni, érzésekről azokat mondtad el beszélsz? nekem. Milyen érzésekről beszélsz, mikor végig bazd meg, amíg a Gergővel jóban voltam, a volt csajáról beszélgetünk, meg az én volt pasimról. Lehet. Milyen De a érzésekről randevún beszélsz, te elengedtétek. idiót? Mit? Az, hogy csillogott